A USS Gerald Ford szuperszállító megépítéséhez az amerikai haditengerészetnek le kellett állítania több mint 9000 egyéb tárgyon, de ez még mindig nem volt elég. A hordozó egyszerűen túl nagy, összetett és 13 milliárd dolláros, túl drága ahhoz, hogy még az Egyesült Államok is akadozás nélkül fejleszthesse. De ennek ellenére a hordozó már elkészülte előtt a világ legerősebb hordozója volt, így az Egyesült Államok készen állt egy befejezetlen szuperszállítót a tengerre vetni a történelem egyik legszokatlanabb bevetésén. Mivel Kína agresszíven bővítette haditengerészeti képességeit hordozógyilkos rakétákkal és egy vadonatúj saját repülőgép hordozóval, a Type 03-mal, az Egyesült Államokra nyomás nehezedett, hogy a legfejlettebb nukleáris szuperszállító flottája ne úszhasson a cápákkal, és ezért idő előtt kiengedték. Amikor a Fordot 2017. júliusában üzembe helyezték, a 11 felvonója közül egyik sem működött teljesen. Így a hordozó akkoriban inkább egy fekete luxusjacht volt, mint hadihajó. Mivel nem tudott fegyvereket szállítani a testéből a pilótafülkebe, ahol hasznosak lennének. 2 évvel azután, 2019-ben pedig, amikor a szuperszállító megkezdte a kiszállítás utáni tesztelési és próbaüzemi időszakot, csak 4 felvonó működött, míg másokon a tengeren dolgoztak, ahelyett, hogy a szállító a móló melletti állomáson működött volna. és még több csalódás várta a haditengerészetet, valójában még több ezer. Úgy tűnt, hogy minden új rendszer meghozza a maga problémáit, kezdve a szoftverhibáktól, amelyek miatt a kritikus funkciók a lehető legrosszabb pillanatban lefagytak, a hibás alkatrészeken át, amelyeket szinte azonnal ki kellett cserélni, amint beszerelték, az elektromos alkatrészek idő előtti korróziójáig, amelyek alig voltak kitéve a sós víznek. Mindegyik probléma külön-külön aprónak tűnhet, De együtt alkották meg a hiányosságok megdöbbentő katalógusát, amelyek súlyosan megnehezítették a haditengerészetnek azt a bizalmát, ami állítólag a koronaékszer, a valaha épített legfejlettebb repülőgép hordozó. ami ezt még aggasztóbbá teszi, Az, hogy mindezek egyike sem ért teljesen meglepetést. A kormányzati elszámoltathatósági hivatal GAO jelentései szerint sok ilyen probléma valójában várható volt. Ez a feltárás önmagában is alátámasztja annak bonyolultságát és kockázatát, ha valami olyan forradalmiat építünk, mint a Ford kategóriás hordozó. Az építkezés még 2005-ben kezdődött, és fejlesztése során több ezer alrendszert és alkatrészt telepítettek évekkel azelőtt, hogy a hajó valaha is nyílt vízre került volna. mire a szállító végre útnak indult, a legmodernebb technológiája nagy része már nem volt igazán élvonalbeli. Egyes esetekben az alkatrészek több mint egy évtizede a raktárban ültek, tervezésük időben lefagyott, miközben a külvilág technológiája tovább vonult. Beszédes példa az elektromos alkatrészek idő előtti korróziója. A haditengerészeti hajók elektromos rendszereik megbízhatósága miatt élnek és halnak meg. minden radar, minden fegyverplatform, minden repülőgép kilövés, És még a hangárban lévő lámpák egyszerű működtetése is a vezetékek és processzorok bonyolult hálózatától függ. ám mire ezek a rendszerek végre aktiválódtak a Ford fedélzetén, Sok már leromlott. Ász az víz, a hőmérsékletváltozások és az idő összeesküdtek, Hogy felfalják azokat az áramköröket és csatlakozókat, amelyek túl sokáig tétlenek voltak. Ez azt jelentette, hogy azelőtt, Hogy a hajó megkezdhette volna működését, a karbantartó személyzetet már az első valódi próba előtt ténylegesen előregedő alkatrészek kiszedésével és cseréjével bízták meg. a szoftver problémák még nagyobb fejtörést okoztak. A Ford osztályt az automatizálást szem előtt tartva tervezték. Rendszereinek az kellett volna, Hogy csökkentsék a munkaerő szükségletet, észszerűsítsék a műveleteket, és lehetővé tegyék a haditengerészet számára, hogy kevesebb tengerész mellett többet tudjon végezni. De ez a vízió olyan szoftveren múlott, amely zökkenőmentesen működött több tucat összekapcsolt platformon. A gyakorlatban ezek a programok gyakran produkáltak hibákat, konfliktusokat és lépcsőzetes hibákat. a hibás kód egyetlen sora megzavarhatja a teljes indítórendszert, Késleltetheti a repülési műveleteket vagy a földre szállást. ezek a hibák nem csak lelassították a hordozót, aláásták a bizalmat abban az ígéretben, hogy a csúcs-technológiás integráció ténylegesen felválthatja a jól bevált mechanikai megbízhatóságot. A hibás alkatrészek fokozták a frusztrációt. egyes esetekben a beszállítók siettették a fejlesztést a határidők betartása érdekében, És olyan alkatrészeket gyártottak, amelyek nem feleltek meg a tengeri harci műveletek szigorú követelményeinek. más esetekben a tervezési hibákat csak a telepítés után fedezték fel, ami költséges utólagos felszerelést és újratervezést kényszerített ki. Egy olyan programnál, amelyet már korábban is kritizáltak a növekvő költségei miatt, amelyek csak a vezetőhajó esetében meghaladták a 13 milliárd dollárt. Minden meghibásodott alkatrész nem csak műszaki akadályt,
hanem PR rémámot is jelentett. A kongresszus és a média kritikusai gyorsan felhívták a figyelmet arra, hogy a haditengerészet legfejlettebb hordozója még belső rendszereit sem tudja működőképes állapotban tartani. A GAO értékelése nem csak a vállalkozókat, hanem magát a haditengerészetet is hibáztatta. Azzal, hogy a haditengerészet úgy döntött, hogy egy olyan hajóval halad előre, amely egyszerre oly sok nem bizonyított technológiát tartalmazott, a haditengerészet a rendszer szintű kockázatok kezelésére szánta el magát. A korábbi hordozó kategóriákban tapasztalt fokozatos fejlesztésektől Eltérően a Ford egy mozdulattal megpróbálta generációkat ugrani, új indítórendszerek, Új letartóztató berendezések, új radar, új erőművek, új automatizálás. e rendszerek mindegyike önmagában évekig tartó tesztelést és finomítást igényelt volna. Az összes egyidejű telepítése azt jelentette, Hogy a problémák nem csak valószínűek, de elkerülhetetlenek is. Az építkezés ütemezése tovább fokozta ezeket a problémákat. 2005-től a fuvarozó hosszú késéseket és váltási követelményeket viselt el, De a telepített hardware nem változott a korral. a 2010-es évekre a 2005-ben élvonalbeli rendszerek elavultak, de az építkezés közepén történő eltávolításuk és cseréjük még magasabb költségeket eredményezett volna. a haditengerészet tehát tovább nyomult, és felbocsátott egy hajót, Amely bizonyos szempontból már a tegnapi technológiát vitte a holnap csataterébe. ez a kontextus kritikus fontosságú annak megértéséhez, Hogy a Ford első útja miért nem volt kevésbé diadalmas debütálás, hanem inkább óvatos próbaút. A tengerészek és a parancsnokok egyaránt fájdalmasan tudatában voltak annak, hogy a hajó épp úgy kísérlet. mint fegyver. Minden gyakorlat új hibákat tárt fel. Minden rendszerhibát naplóztak, Tanulmányoztak és elemeztek a hibák kiszűrésének hosszú folyamatának részeként. A fuvarozó soha nem csupán egy újabb hajótesttel bővítette a flottát, hanem annak teszteléséről, hogy a haditengerészet jövőképe valóban megvalósítható-e. Mégis minden csalódás ellenére volt itt egy kiózanító tanulság. A Ford problémái nem feltétlenül halálos ítéletet jelentettek a program számára. inkább arra emlékeztetett, hogy a forradalmi technológia forradalmi kockázatokat rejt magában. A haditengerészet arra játszott, hogy idővel megérkeznek a javítások, Fejlesztik az alkatrészeket, És a befektetés megtérül. de rövid távon a tengerészeknek együtt kellett élniük a valósággal, Hogy milliárd dolláros hadihajójuk sok tekintetben még mindig folyamatban van. természetesen a kritikus alkatrészeket megjavították, de a kevésbé kritikus alkatrészek közül sok ingatag maradt a hordozó bevetése idején, bár a haditengerészet tudta ezeket. a haditengerészet úgy gondolta, hogy a szuperszállítók teljes potenciáljának csak töredékével elég különlegesek ahhoz, Hogy a tengerek vadállatai legyenek. És a fuvarozó által büszkélkedő tulajdonságokkal könnyű egyetérteni abban, Hogy a USS Ford valóban egy különleges gép. ha új technológiákról van szó egy összetett rendszeren, az Egyesült Államokban általában 2 vezetnek be egyszerre, A USS Gerald Fordon viszont lehetetlen 23 új technológiát. Ez pedig 23 új technológia, Amelyek mindegyike hozzáadja a maga legyőzhetetlenségi szintjét a szuperhordozóhoz. de ezek közül 5 a legfigyelemre méltóbb. 5. atomenergia. A USS Gerald Fordot a legfejlettebb. Vízen való működésre tervezett motorok, 2 Bechtel A1B atomreaktor hajtja. Ezek a hajtóművek kihasználják az atomenergia örökkévalóságát, ami lehetővé teszi, hogy 25 évig üzemeljenek egyhuzamban tankolás nélkül, vagyis a repülőgép hordozót csak egyszer kellene tankolni az aktív szolgálat teljes 50 éves élettartama során. A körülbelül 30 csomós végsebességgel rendelkező szuperszállító korlátlan hatótávolsággal rendelkezik, amely szinte minden nemzethez hozzáférést biztosít a Földön, hogy baráti látogatásokat tegyen szövetségeseinél, És mérhetetlen pusztítást végezzen az ellenségekkel, szupernagy felbontásban ábrázolva az Egyesült Államok hatalmát. A 4. AI és automatizálás. A USS Ford szuperszállító a nyers erő és az intelligencia tökéletes keveréke, amely kihasználja a mesterséges intelligenciát és az automatizálást, különösen pilóta nélküli járműveken keresztül, hogy hatékonyabban hajtsa végre a feladatokat, mint az előző Nimitz osztályú szállítói, és akár 10%-kal kevesebb személyzettel is. kevesebb taggal a fedélzeten több szabad hely áll rendelkezésre a hajótestben, ahol több rendszer, Fegyver, életnövelő elem, Például ergonomikus terek és tornatermek helyezhetők el, ami végső soron a hajó legénység tagjainak életminőségének javulását eredményezi. a harmadik, új érzékelők, feldolgozó rendszerek és fegyverek. A USS Gerald Ford az egyetlen hajó, amely egyetlen rendszerrel rendelkezik a horizont és a térfogat kereséshez, amely az AN-SPY 3 több funkciós radar, az X és S sáv aktív, elektronikusan pásztázott tömbjéhez. Ez Amerika legjobb radarrendszere a megfigyelés. A légiforgalmi irányítás,
rakéta kommunikáció kezelésére és a célpontok több 10 mérföldes távolságból történő észlelésére. És miután észrevették őket, A hordozó ennek megfelelően reagálhat bármely hosszú fegyverzetével, beleértve a RIM 162, ISSM és RIM 116 RAM föld-levegő rakétákat is. minden elpusztítja a Phalanx Seawest és az MK. 50 kal 12 mm-es géppuskákat, a lézerrel irányított energiafegyvereket és a fedélzeten lévő vadászgépeket. A második? 5. és 6. generációs vadászgépek. a USS Gerald Ford több mint 75 emberes és pilóta nélküli repülőgépet tud szállítani egyszerre. E repülőgépek közül a haditengerészet zászlós hajója, az 5. generációs F-35C Lightning II Joint Strike Fighter, a haditengerészet zászlós hajója, amelynek fejlesztési programja a mai napig a Pentagon legdrágább fegyverfejlesztési programja, $200 milliárd költséggel. És ekkora mennyiséggel olyan képességek kombinációja jött létre, amelyekre korábban még soha nem volt példa egy vadászgépen, Beleértve a beágyazott érzékelőket és a függőleges fel- és leszállást, a vétolt. bármennyire is őszi barack most az F-35. Az amerikai 6. generációs FAX haditengerészeti vadászgépek talán nincsenek túl messze a jövőben. Így a USS Gerald Ford már fel van szerelve az elhelyezésükhöz szükséges technológiákkal, Különösen a fejlett kilövő és letartó rendszerekkel. Első számú. Fejlett kilövő és letartó rendszerek. A USS Gerald Ford talán legnépszerűbb törzsi jellemzői az indítási és letartóztatási rendszerei, amelyek a szuperszállítót gyakorlatilag minden emberes és pilóta nélküli repülőgéppel kompatibilissé teszik. Az indítórendszer elektromágneses repülőgép indítórendszerként vagy röviden EMALS néven ismert. És lineáris indukciós motorokat használ minden típusú merevszárnyú, emberes vagy pilóta nélküli repülőgép indításához, és hatalmas frissítést tesz a gőzhajtású kilövőrendszerhez képest, ami a következő legjobb dolog. Az USS Gerald Ford intelligens digitális öndiagnosztikai turbo-elektromos fejlett letartóztató berendezésével segíti a repülőgépek lelassulását, amikor leszállnak. Egy letartóztató rendszer, amely mérföldekkel megelőzi legközelebbi riválisát. a Mark 7 hidraulikus levezető berendezést a Nimitz osztályú hordozókon. És a jutalom a világ legfejlettebb kilövő és letartó rendszereinek használatáért? 100 felszállás és 1600 letartóztatás hiba előtt. de ez csak papíron van. A valóságban ezek a rendszerek, sok más tényezőhöz hasonlóan, zavarba hozták az Egyesült Államok haditengerészetét, És sok kritikus az USS Fordot túlárazott, időpazarló óriási kudarcnak tartja. Valójában érthető okai vannak annak, Hogy csalódjunk a USS Fordban. a hibák között átlagosan 400 kilövésre tervezett kilövőrendszere eddig csak 184-et tudott. A meghibásodások között átlagosan 16-500 kilövésre tervezett letartó rendszere pedig csak 48-at sikerült. A kétsávos többfunkciós radar is le volt rohanva, És nem is tesztelték teljes mértékben. Mielőtt a Fordon beültették volna. így helyet hagyott a hajó teljesítmény szabályozásának mély repüléséhez szükséges hibának. Irányító tornyot megjavítani. Az ilyen rohanás oka a szétszórt idővonal volt, amely minden tekintetben ellentmond a haditengerészet és a hajóépítők terveinek. 2008-ban a USS Gerald Ford megépítésére vonatkozó szerződés megérkezik a Newport News Shipbuilding céghez, amely az összes amerikai repülőgép hordozó tervezés gyárt. A szerződés lehetővé tette a hadihajó építésének megkezdését. Annak ellenére, hogy a rajta szereplő technológiák közül sok még csak fejlesztés alatt állt. Ez a türelmetlenség költségesnek bizonyul majd, Mivel amikor a technológiák végre elkészülnek, Akár 19 000 tervezési változtatást is meg kell tenni a Fordon, hogy zökkenőmentesen integrálódjanak. a 2005-ben kezdődő mérnöki és gyártási letartóztató felszerelések várhatóan 4 éven belül elkészülnek, De ez enyhén szólva túlzottan optimista volt. Mivel a szuperszállítónak ez a kritikus alkatrésze jóval több mint egy évtizedig hiányos lesz, és több mint 5-ször többe kerül, mint a kezdeti becslések, $153 millió bő $1 milliárd. Az elektromágneses indítórendszer viszont hónapokkal késett. ami a morálon sem segített. Mivel ezek a fuvarozó csúcs technológiái közé tartoznak, rettenetesen kudarcot vallanak az idővonalban, Így a költségekben és a teljesítményben. És emiatt egyes magasrangú tisztviselők, Például John McCain szenátor, A Szenátus Fegyveres Szolgálati Bizottságának elnöke beismerjék, hogy az új technológiák telepítése egy olyan bonyolult platformot hajtott végre, Amely egészen 23-ig volt. hatadat kockázatok kezelhetetlenek, és potenciálisan tönkretették az egész programot. de a program nem ment tönkre, messze attól. A megpróbáltatások és kudarcok közepette a USS Gerald Ford végül a történelem legtehetősebb repülőgép hordozójává fog válni, amely tele van a benne tervezett technológia teljes készletével. És a szuperszállító az elmúlt években több teszten is átesett, hogy bebizonyítsa,
hogy ahol sikeresen teljesített, ott több mint 8000 kilövést és helyreállítást szerzett, a szükséges fenyegetettségeket, behajtási rendszereket, kiértékelte. És 2021 tavaszán 18 hónapos átadás utáni próbaidőszakot teljesítettek, amelyek során több mint 400 pilóta szerezte meg a tanúsítványát. A jelenlegi fejlesztési ütem mellett az előrejelzések szerint a szuperszállító 2022-re teljesen készen áll és tanúsítványt kap a bevetésre, ami egy új korszak kezdetét jelenti az amerikai nukleáris meghajtású repülőgép hordozók számára. Ezek a hatalmas hadihajók előrelépést jelentenek a haditengerészet terén, képesek elsöprő erőt kivetíteni az egész világon, és átformálni a csatateret, bárhol is működjenek. és mielőtt befejeznénk, ha tetszett ez a videó és informatívnak találtad, Ne felejtsd el megnyomni feliratkozni gomb, ez valóban segíti a csatorna növekedését. Adja meg ezt a videót is, amintha ma felvett valami újat. Egyelőre ennyi. Köszönjük! Hogy megnézted, és találkozunk a következőben.